Ebben a szobában gyertyát önthetnek, itt pedig a mosásokat intézhetik a szakói kitagozott otthonok lakói. Az intézmény újfajta berendezkedésének célja, hogy a sérült és fogyatékkal élő emberek minél jobban be tudjanak illeszkedni a társadalomba, és önállóan is teljesebb életet élhessenek. Mindenkinek egyéni munkája az integráció, amelynek csak egy része, hogy beilleszkedjem a társadalomba, és egy alkotó eleme, hasznos tagja legyek. A teljességet a végtelen távlatában kell megélni és megvalósítani, tehát az embernek növekedni kell, nem csak beilleszkedni, hanem fölfelé növekedni, teljességre törekedni. A Szakói Szent Lukács Görög Katolikus Integrált Szolgáltató Központ épületeinek ünnepélyes megszentelésén Sesták Oszkár, a megyei közgyűlés elnöke arról beszélt, új időszámítás kezdődött a fogyatékkal élő emberek számára. Az volt a korábbi évtizedekben a szakmai elvárás, illetve a társadalmi közfelfogás, hogy lehetőség szerint zárt intézményekben gondoskodjunk ezekről az emberekről, úgyhogy ne lássa őket senki, vagy a többség. Ezzel szemben a új és helyes felfogás szerintem az, hogyha az közösségekben, egy falu közösségben, egy város közösségében tudják ezek az emberek az emberi élet teljességét birtokolni. Az ünnepségen részt vett Cibere Károly, szociális ügyekért és társadalmi felzárkózásért felelős államtitkár is, aki kiemelte, a társadalomba való beilleszkedésben fontos szerepe van, hogy a fogyatékkal élők is munkát tudjanak vállalni, és így a társadalom hasznos tagjainak érezhetik magukat. A kormány 2010-től és 2011-től több olyan programot dolgozott ki, amely az ő számukra esélyt teremt a foglalkoztathatóság és a foglalkoztatási esélyjavításán keresztül, hogy bekapcsolódjanak a munka világában. A rehabilitációs foglalkoztatástól kezdve nagyon sok ösztönzőn keresztül, mert ott tartunk, hogy miközben 2010-ben kb. 16-17%-kal dolgozott a fogyatékossággal élő embereknek, megváltozó munkaképességű embereknek, most már olyan 25-26%-a. A rendezvényen elhangzott, a fejlesztés csak nem 1 milliárd forint vissza nem térítendő támogatásból valósult meg. Ez 16 lakásotthont jelent, ezekben fejlesztő és munkarehabilitációs foglalkozásokat is tartanak majd a fogyatékkal élőknek. A közeljövőben több hasonló kitagolódásról és fejlesztési beruházásról dönthetnek a megyében.